Képviselő úr, 2022-esében az ön körzetében mi az, amit szeretne megvalósítani mindenképpen? Van egy nagyon régi vágyam, ez a Rézvirág utca. Szerintem talán az első téma volt, amivel megkerestek, amikor megválasztottak. Azóta is viszonylag gyakran keresnek meg vele. A jó hír, hogy többféle kidolgozott terv is van rá. A rossz hír, hogy az nem mindig látszik, hogy ezt milyen pénzből lehet megcsinálni. Nem véletlen, hogy nagyon régóta nem készült ez el. Ez egy olyan utca, ahol nagyon szűk az út. Úgyhogy az, hogy hol legyen járda, hogyha van járda, akkor lehet-e parkolni, tehát ezek egymást ütik igazából. Tehát itt egy nagyon fontos feladat lesz, hogy a lakókkal együtt meg tudjuk azt beszélni, hogy mi a fontosabb nekik, hogy járda legyen, hogy egyirányú legyen az utca, hogy parkolni lehessen, mert egyszerre nem fog menni. Úgyhogy ez egy nagy kihívás lesz, és erre még teljesen egyértelmű ígéretet nem fogok tudni tenni most, hogy megcsináljuk. De látni fogjuk a maradványnál, amikor májusban ki fog derülni, hogy mennyivel többek a bevételeink, stb., akkor ez egy abszolút top prioritás lesz. A másik, ami egy nagyon jó hír, és nagyon örülök neki, hogy eljutottunk idáig, az a szabadidőpark, ami a egyik ékköve a körzetemnek. A szabadidőparkra egy elég komoly összeget el fogunk költeni. Itt a lakók láthatták, hogy a Gördeszka park az megújult az utóbbi években, van felnőtt játszótér, ugye, és amire most fókuszálnánk az, hogy a gyerek játszótér is megújuljon. Ugye az óvodákban minden évben felújítottunk egy játszóparkot, és most már arra is fókuszálunk, hogy a óvodákon kívüli parkokat is megújítsuk. Itt egy nagyobb összeget fogunk elkölteni, és mire kikerül ez az adás, addigra én meg is fogom osztani a Facebook oldalomon egy konzultációt a lakókkal, hogy ők mit szeretnének, mire van igénye a gyerekeknek, mit változtassunk a szabadidőparkban. A padokra biztos, hogy ráfér, hogy ránézzünk, több játékot le kell cserélni, de abban például óriási hozzáadott értéke lehet a lakóknak, hogy mire cseréljük a játékokat, milyen hinta legyen, vagy egyebek. Nagyon várjuk ebben a inputokat, hogy így mondjam. Az előző évben ugye a költségvetés kapcsán is ugye egy nehéz helyzetből indultak, tehát sokkal kevesebből lehetett gazdálkodni, ugyanakkor az előző évnek mi volt az erőssége, mi az, amit sikerült abban megvalósítani? Igen, egy szűkös év volt, és ugye most sem kerültek vissza azok a bevételek, amiket elvett a kormány a járványra hivatkozva, úgyhogy ebben igazából nem javult a helyzet. Valamivel több bevételre számítunk, ugyanisen folyamatosan fejlődik a gazdaság, és ez mindig egyre nagyobb adóbevételeket teremt, hát majdnem mindig. Most többen számolunk. Tavaly évben például egy dolog, amiről még biztos nem beszéltem itt a tévénél, hogy megújult a szabadidő parkhoz közelebbi, a fenti műfüves pálya például. Ez még fog kerülni valamennyi pénzbe idén is nekünk, de most már ott van egy új pálya, ami magas színvonalon szolgálja a focistákat. Hát hogy mondjam, tehát a tavalyi évet azt lehoztuk. Tehát, hogy túléltük, megtartottuk a szolgáltatások színvonalát, ez nagyon fontos. A budaörsi költségvetésből az 10 milliárd forint arra megy el, hogy más településekhez képest magasabb színvonalat biztosítunk, legyen szó az óvodákról, bölcsödékről, vagy arról, hogy a tanárok a Clementis ösztöndíjat megkapják a pedagógusok. Ez számomra az egyik legfontosabb dolog, hogy ezt mi működési költségnek vesszük. Tehát, hogy ez az a része a költségvetésnek, amihez nem nyúlunk hozzá, ahol fel sem merül az, hogy erről minden évben újra vitatkozni kéne, hanem mi úgy gondoljuk, hogy legalább ezzel a kis segítséggel jobb legyen a budaörsi tanároknak. Akikre egyébként nagyon büszke vagyok, hogy sztrájkoltak, és hogy továbbra is folytatni fogják, hogy kiállnak azért, hogy jobb körülmények között taníthassanak, és innen is szurkolok nekik. Úgyhogy ezt tudom mondani a tavalyi évről. Összességében mit gondol a lakosok, mennyire reflektálnak a történésekre, illetve mennyire érzik azt az emberek, hogy igenis hozzá kell szólni, hozzá kell tenni gondolatot ahhoz, amit Budaörsön történik, és mennyire aktívak? Hát igen, ez egy érdekes kombináció Budaörsön, mert sokan nem annyira élnek helyben, hanem csak laknak, de szerintem ez folyamatosan változik, és még a koronavírus járvány ellenére is elképesztő. Tehát, hogy most már tényleg olyan helyek vannak Budaörsön, ahova érdemes menni, sőt, ahova érdemes Budapestről kijönni, ha úgy tetszik. Úgyhogy egyre többen érzik magukénak ezt a várost, hogy itt nem csak lakni, hanem élni is jó.
És nagyon sokan vannak, akiknek nagyon magasak az elvárásaik. Tehát akár Budapestről költöznek ki, ők azt szeretnék, hogy ne csak fák legyenek, meg zöld, meg minden, ami miatt ide jönnek, hanem egyébként meg minden más szolgáltatásnak legyen meg az a budapesti színvonala. Így például mondjuk a kutyafutatókkal kapcsolatban azt hinné az ember, hogy csak bekerítünk egy kis területet, aztán ott lehet a kutyáknak játszani. Aztán kiderül, hogy folyamatosan érkeznek a panaszok, hogy minek kéne még jobbnak lennie, úgyhogy ezekre nagyon igyekszünk reflektálni. Ki fog derülni most ennél a játszóteres konzultációnál is, hogy mennyire akarnak benne részt venni az emberek, mennyire érzik úgy, hogy lehet befolyásuk arra, hogy hogyan újuljon meg a szabadidőparknak, főleg a gyerekekre célzott játszó része. Most jövök egy egyeztetésről, ez egy online egyeztetés volt, tehát otthonról jövök erről az egyeztetésről, de ez a Cities for CSR nevű program, amiben részt veszünk, hát már lassan 2 éve dolgozunk rajta, és ez ősszel több száz fának az elültetésével járt, és most már kezdjük látni, hogy mekkora lesz. Mi eredetileg ezt úgymond egy kis projektnek terveztük, ezt a faültetést. Egy nagyon szerény 200 fás cél tűztünk ki. Hát ez a 200 fa, ez már csak onnan meglett, hogy a Budaörsi Kertbarátok Egyesülete az a családi házas lakóknak több mint 200 fát ajándékozott. Tehát már ebből megvolt. Budaörs önkormányzata több mint 100 fát elültetett. Az Osannak az ingatlan kezelője az 1000 fa körül tervez, és ebből ugye több százat már elültettünk ősszel. Nagyjából 10 cég vesz ebben részt. Van, aki műtrágyát ad, van, aki fát hoz, van, aki eszközöket, vannak, akiknek csak idézőjelben a munkavállalóik jönnek el csapatépítésként fát ültetni, ezek mind szuper dolgok. És úgyhogy egy 1500 körüli fának az elültetéséről beszélhetünk kevesebb, mint egy év alatt. Ez szerintem óriási, és abban is nagyon nagy szerepe van, hogy tudjuk a lakosságot tovább ösztönözni arra, hogy fenntarthatóan, a környezetre figyelve éljenek Budaörsön és Magyarországon. Nagyon fontos az, hogy a gyermekek úgy nőjenek fel, hogy fontos legyen a számukra a környezettudatosság, hogy vigyázzunk a természetre. Van itt valami olyan program a kisgyerekek részére, ami kimondottan erről szól? Ez a faültetős program, ennek keretében a cégekkel azon is dolgozunk, hogy óvodákban, iskolákban ilyen tudatosság ébresztő programot szervezzünk, ez még nincs kész, úgyhogy még sokat nem tudok róla elárulni, de ilyen lesz. És csodálatos, hogy az önkormányzat és a helyi cégek és a helyi lakosság együtt tudnak ilyeneken dolgozni. Ez egy nagyon előremutató dolog, és szerintem nagyon messzire vezet. Tehát, hogy onnantól kezdve, hogy valódi partner az önkormányzat és a helyi cégek, akiknek hasonló mennyiségű pénzeik vannak szinte főleg összeadva, mint az önkormányzatnak, az elképesztő dolgokat eredményez, és szerintem Budaörsön minden gyereknek alapvető egyébként, hogy szelektíven gyűjtünk, hogy nem megyünk autóval, ha nem muszáj, biciklizünk, sétálunk, sportolunk. Szép napot kívánok! Hát látom, hogy napfürdőzik, milyen az sétálok. Kellemes idő van, ez egy ilyen egészségügyi séta. Szereti ezt a szabadidő parkot gyakran? Nem, szeretem ezt a parkot, igen, elég gyakran. Mi az, ami tetszik a parkban, és mi az, amire úgy gondol, hogy kicsi változtatásra szorulna? Nem régen, talán 2 éve járok, és volt itt egy úriember, aki gondozta, nagyon szépen, el tudom mondani, nagyon szépen gondozta a parkot, és hát mindig így nézett ki, ezeket a részeket minden nap elgerebjézte. Ő azt hiszem elment már nyugdíjba, és akkor kialakították ezt az újabb ilyen tornázóhelyet, a fiatalok oda járnak gördeszkázni, szóval én nem tudom, hogy lehetne valamit változtatni, kicsik oda járnak, de én meg vagyok vele elégedve, mert én itt csak sétálgatok. Gyakran járnak ide a szabadidő parkba? Hát az unokám, akkor járok, amikor az unokám nálam van, úgy hetente egyszer, de nem mindig jövünk, azért az időjárás is befolyásolja. Van itt olyan dolog, ami kimondottan tetszik ebben a parkban, vagy amiről úgy gondolja, hogy fejleszt? Kellene. Talán egy kicsivel több gyerekjáték lehetne, ilyen piciknek, mert azért inkább szerintem picik, szóval nekik van olyan, ami hiányzik, legalábbis. Hát mi ezt használjuk, de hát szoktunk fölmenni oda tornázni, meg amit lehet, mindent kihasználunk. Inkább az, hogy talán egy kicsit koncentráltabb lehetne, mert a gyerekek ugye úgy szeretnek játszani, ha többen vannak, nem az, hogy itt egy hinta, meg ott egy hinta.
De egyébként szerintem nagyon szép fekvése van, levegő, minden szuper.